the shortness of breath. I'll explain the infinite, how rare and beautiful it truly is that we exist. Időt és a visszaszámlálást, ami mutatja nekünk azt, hogy igazából mennyi idő van hátra. Már remek. Úgyhogy Megkapjuk. És elindult az űrhajó. És elindult. Vehicle is supersonic. Gyakorlatilag pillanatokon belül megkezdődik a kilövés, utána pedig részletesen beszélünk arról, hogy mi történt. Most tehát kilövik Kapu Tiborékat a világűrbe. For three nations, a new chapter in space takes flight. Godspeed, AX4. T-minus 10, 10 másodperc, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Indítás. Három nemzetnek egy új fejezet nyílik. Nagyon szép jó reggelt kívánok neked, tehát ezekben a pillanatban néztük végig, és én mondtam Marcsak, hogy valójában kapuszállási pánik tört rám. Abszolút megértelek, ez egy gyönyörű szellemes Izgultuk, hogy mi lesz, de most meg is mutatjuk önnek, hiszen egészen pontosan 31-kor megtörtént a kilövés, fedélzetén Kapu Tibor magyar űrhajóssal. Megnézzük most, amit a híradóban is közvetítettek, és aztán folytatjuk a reggelit, és erről fogunk beszélgetni. Na, és akkor a tervezett idő szerint? Tehát igen, tehát ilyenkor szoktak ugye visszaszámolni, tehát konkrétan 6-5, tudod, végig számolsz. Milyen izgalommal ülhet ott? Elképesztő, figyelj. Az a négyen, nekem ez kimaradt, és most figyelj, elstartol, amennyit eddig láttunk, és hosszú perceken keresztül tudtuk követni, hiszen most egy picit visszatekertük ezt az eseményt. Minden a legnagyobb rendben volt, akik értenek hozzá, elmondták, hogy a fénycsóvát figyelve is megtörtént az, aminek ilyenkor akkor meg kell történnie, szétfokozatosan kicsit széthúzódott, aztán elhalványult. És hogy virágformát kell kirajzolódnia. Felgyorsítani a közel 8 km/másodpercenkénti sebességre. És hát ez az egyetlen olyan űrkutatási hordozórakéta, aminek az első fokozatát már sikeresen visszahozták. Még és megtörténik az indítás. Előttig él, de azok szerint, hogy folytatódott a visszaszámolás, ez azt jelenti, hogy a 45 másodpercnél szintén egy pipák kidipál. Elvileg már kiadták ezek szerint, és 20 másodpercen belül el kell dönteni, most már csak 15 másodpercen belül, hogy valóban indulhatunk-e. Ne felejtsük el, hogy 3 másodpercig még lefújhatják, egyelőre nem úgy tűnik, illetve nem tudjuk. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition and liftoff. Three nations, a new chapter in space.
elfújja a szél, minden ember hazatér. Meleg az otthontól fűtött tél, csak az kell, hogy jó legyél, hogy te mindig itt legyél. A köd felszáll, én csendben figyelem, telik az idő, de nem késő még tán. Várnak a vártál, jobban keresem a régi tereket, a pultos integet ül és vár. Ismerős a táj, hallom hangotok, zöldebb a fenyő már, én is az vagyok. Visszajövök én egyszer még, az esőt, ha elfújja a szél, minden ember hazatér. Meleg az otthontól fűtött tél, csak az kell, hogy jó legyél, hogy te mindig itt legyél. Karnyújtásnyira minden az autók állnak, a jégtől fagy az oszlopra száll. Szép ide, szép oda, Miklóson nem játék, a medve nem táncol, csak ül és vár. Ismerős a táj, hallom hangotok, zöldebb a fenyő már, én is az vagyok. Egyszer még az esőt, ha elfújja a szél, minden ember hazatér. Meleg az otthontól fűtött tél, csak az kell, hogy jó legyél, hogy te mindig itt legyél. Mikor a szomorúságom eltéved, és függő ágyban lógva várom, hogy hasson rám a vegyszerálom. Elzsibbad a hold, tele van a város illattal, száz régi parfüm vigasztal. Új életre kelti bennem az összes embert, akit szerettem. Kitagadott kisbolygó vagyok, onnan nézek rád,
nehezen. Úgy látlak az égre fel, csak csöndök, azt nem kérdezem. Úgy látsz te is engemet, hogy megérinteni nem lehet. Úgy látlak az égre fel, csak csöndök, azt nem kérdezem. Úgy látsz te is engemet, hogy megérinteni nem lehet. Nem halunk meg, de eltűnni semmiképp, csak elolvadunk, mint nyelven a hópihét. Túlszaturált az ég alja, ölében a holdat altatja, bársony vízen karcsúcsolnak, a csillagok felkapcsolódnak, tükrük a folyó.